És egykor majd fogadjon meg téged is az ő örökisten látásába, az ő örökisten tiszteletébe. Kedves testvérek, az Atya majd a szentmise záró áldás után Úr is áldását adja ránk, ahogyan a szent áldozáskor szoktunk jönni, ide jövünk, és ő pedig kettességben, vagy esetleg családonként ránk adja az Úr és áldást. Tudjuk jól, hogy régen úgy szokták mondani, hogy egy úrmisés áldásért érdemes egy pár új csizmát is lekoptatni. Most vannak itt közöttük olyanok, akik valóban nagy távolságokat tettek meg, hiszen szüleim is eljöttek erre a szentmisére, akiket nagy szeretettel köszöntünk. Édesapám már pár napja múlt, de így az újkérés a Szopori Egyházközség előtt is Isten éltesse sokáig 65. születésnapján, és ők valójában eljöttek és elhozták az Úrmisés Atyát is. Ők valóban most már nem csizmát, hanem autókereket az autónak a kerekét koptatták. Úgyhogy a szentmise végén mindannyian az Úrmisés Atya áldásában részesülünk. Ez az áldás, ahogyan tudjuk, szeretteinkre, illetve a saját magunkra is érvényes. A szokásos imádságok mellett a Szent Atya szándékára ebben az áldásban teljes búcsút nyerhetünk majd. Köszönöm, hogy ilyen szép számban eljöttek ezen az esnapon. Feláldozták a nem túl nagy szabad idejüket, és mégis eljöttek, hogy találkozzunk az egyházzal, találkozzunk Krisztussal, miként a bölcsek bennünket is az Isten iránti szeretet vezetett bennünket. Köszönöm szépen még egyszer, hogy ilyen szép számban eljöttek. Most még megkérjük az Atyát, hogy a szentmisét az ünnepélyes áldásnak fejezzük. Tegye állapotosá szíveteket a hitben, a reményben és a szeretetben. Amen. Mint hogy hívő lélekkel követitek Krisztus. A sötétség felgyújtó világosságot, aki ma megjelent a világban, ő tegyen titeket világossággá testvéreitek számára. Amen. Földi zarándoklástól végén pedig jussatok el Krisztushoz, akit a napkelti bölcsek a csillag vezetése alatt kerestek, és nagy örömükre meg is találhatok, mint az igazi világosság. Amen. Áldjon meg benneteket a mindenható jóságos és irgalmas